Hello, sziasztok, én PST vagyok, és most láthatjátok, hogy nincsen mellettem senki. Most egy redstone tutorial videót készítettem nektek, ami egyben egy titkos ajtó, és ezt most bemutatom. 6 blokkon át egy ilyen csíkba, ez még csak 5, raksz így egy csíkot, igen, és a tetejére is, rohadjál meg, nem kellett volna kinőnök, és ezt a blokkot, a legelsőt, kiütöd, meg az alatta lévőt, és beraksz rá egy redstone fákját, a blokkot azt visszarakod, előveszed a repeatert, és arra felé nézve egyenesen, mármint hogy a redstone fákja után egyenesen, lerakod. Ez most villog, nem ezt. Ha megkapálom a blokkot, akkor az ugye így villog. Ez 7 órán át találtam ki, hogyha megkapálsz egy blokkot, az is adja a jelet. Utána egy földblokkot leraksz, és mögé egy redstone fákját, hogy legyen fordított jel. Megkapálod, és ez ugye villog. Jó. És utána raksz rá 3 redstone-t, és 2 repeatert, ami arra felé néz, de a jobb oldalit felhúzott teljesen. Ezt összekötöd őket, és ezzel a blokkba egy vonalban húzol egy ilyen, nem tudom nektek, hogy mekkorába csináljátok ilyen redstone-okat, és ezt az utolsó 2 blokkot meghagyod, és kiütöd őket. És hogyha megvan, leraksz egy redstone fákját, hogy legyen majd fordított jel a sticky pistonnak. Ez így ugye kitolja. Ezt például elé rakhatsz, mindegy gyémántömböt rakok most az elejére, hogy ne lehessen észre, vagy hogy ne legyen annyira feltűnő. És ide ráállsz, amelyik blokkhoz hozzákötötted, megkapálod, kinyílik, és ez vissza is csukódik. Hát ennyi lenne ez a videóm, köszönöm, hogy megnéztétek, iratkozzatok fel, sziasztok!